Sziasztok! Meghoztam az eheti újdonságokat. Ez, ami rajtam van, ezzel kezdeném a sort. Nekem az eheti kedvencem az ez. Ilyen nagyon bő, tök jó ilyen kötött pulóver, kicsit csillog, a hátoldala viszont már nem csillog, sima. Jött még egy ilyen szuper kötött ruha, kámzsanyakú, tehát aki nem szereti a szoros garbokat, annak is szuper lesz. Ilyen tök jó kis gombok vannak rajta, több színe van. Jött egy szuper ceruza szoknya, kötött bordázat, van hozzá ilyen szép öv, neki is van több színe. Érkezett a szokásos vékony kötött garbó, nagyon szoktátok szeretni, egyméretes, sok színe van. Megérkezett egy ilyen bő kötött ruha, szintén nagyon jó az anyaga, én imádtam benne lenni. Jött egy ilyen nagyon jó Oxford pulóver, köves, gyönyörű galléros kis pulóver, neki is több színe van. Érkezett pamut garbó, állónyakkal, iszonyat jó pamut anyaga van. Jött egy rövid ujjú pamut, nagyon szoktátok szeretni, illetve egy ilyen nagyon-nagyon jó kis pulóver, a szörmenyek levehető róla, legombolható.